öt fél mondat köré csoportosítva. Az első és a legfontosabb fél mondatom az, hogy a Szentlélek munkálkodik. A második vatikáni zsinat emlékeztetett arra, hogy fürkésznünk kell az idők jeleit, és az idők jelei között észre kell vennünk azt a kölcsönös megbecsülést, amelyet a keresztények manapság egymás iránt éreznek, ha bár olyan közösségek tagjai, akik még nem tartoznak össze. E jelek fényében a zsinat világosan kijelentette, hogy az összes keresztények közötti egység helyreállítására irányuló mozgalmat a Szentlélek élteti, és az ökumenikus mozgalom iránt a katolikus egyház visszavonhatatlanul elkötelezte magát. E szavakat a zsinatot idézve Szent II. János Pál pápa mondta a debreceni református nagytemplomban. 1991. augusztus 18-án járt ott a pápa, és azóta látható jeleit vesszük észre a Szentlélek működésének az ökumené terén. Mondjuk korábban előfordult az, hogy az egyház iskolák csak a felekezetük szerinti hitoktatókat engedték szóhoz jutni a katedráról, a más felekezetű gyerekeket ugyan fölvették, de hitoktatásban az iskola keretein belül nem részesülhettek. Ezen is túléptünk. De a januári ökumenikus ima 8-at kedves, bensőséges légkörét azt hiszem mindnyájan ismerjük, ezek is ilyen pozitív jelek. Debrecenből jövök, az azért nem olyan város, mint a többi. Tavaly itt mi emlékévet tartottunk annak emlékezetére, hogy 300 évvel ezelőtt, tehát 1715-ben Csáki Imre bíboros jóvoltából 168 év teljes tilalom után megkezdődhetett a katolikus vallásgyakorlat visszatelepülése Debrecenbe. 168 éven keresztül ugyanis még cselédnek se fogadhattak föl katolikus ember Debrecenbe, egyetlen éjszakát nem tölthetett katolikus ember, tehát egy kálvinista köztársaság működött, vagy inkább azt mondanám városában, a város vezetéssel összefonódva, és akkor jött a nagy fordulat, amelyiket egy ügyes és okos, hazafi és jó katolikus főpap indított el azzal, hogy a város szabad királyi városi jogait ehhez a feltételhez kötötték, hogy a katolikusok visszatelepülhessenek. És akkor plébániát alapított, akkor kezdték építeni a Szent Anna templomot, amikor Debrecenben egyetlen katolikus sem lakott, illetőleg egy, a Bécsi útban Ágense, de annak volt magánkápolnája. Na, az a templom, amelyik akkor kezdett épülni, amikor még nem voltak katolikusok, II. János Pál látogatását követően két év múlva székesegyházzá vált. A kálvinista Rómában katolikus püspöki székhely létesült. Mi ez, ha nem a remény nagy jele? És mehetnénk tovább is, mert az idén metropólia székhelye lett Debrecen, tehát az a kálvinista Róma, amely nem tűrte meg falai között a más vallásuk, most egy olyan szituációban van, hogy három egyházszervezetnek a vezetői vannak ott igen kiváló kapcsolatban, mindenki friss, mindenki új püspök van a reformátusoknál, ugye fiatal kortárs püspökök, és még ráadásul a város polgármestere is egy fiatal új ember, aki igazán elkötelezett az egyházak iránt. A második félmondatom két szó, elköteleződés és hitelesség. Visszatérve még többször is a Szent Petra debreceni látogatására, egy idézetet megint csak tőle, arra a istentiszteletre utal, amelyiken ő ugye beszédet mondott, és ami után a Gályarak prédikátorok emlékoszlopát megkoszorúzta a kiengeskedődés jeléül,
és amit aztán a református egyház úgy viszonzott, hogy Esztergomba a kassai vértanúk emléktábláját koszorúzták meg. No, tehát ezt az ökumenikus, idézem a szentetet, ezt az ökumenikus találkozót semmiképp sem tekintem csupán udvariassági gesztusnak, hanem igen jelentős lépésnek tartom azon az úton, amelyet maga az Úr jelölt ki tanítványai számára, amikor azért imádkozott, hogy valamennyien egyek legyenek, amint ő egy az Atyával. Pápaságunk során tett sok lelkipásztori utazások egyik indítéka éppen az, hogy újra megerősítsem a katolikus egyház visszavonhatatlan döntéssel elkötelezte magát az ökumenikus mozgalomban, és ezt minden tehetséges módon szeretné elősegíteni. Ezért szívből remélem, hogy a magyarországi látogatásom előmozdítja és erősíti az ökumenikus kapcsolatokat a keresztények között. A pápa látogatást követően, tehát hogy mennyire láthatóak a jelek, ugye a püspökség megalakult, és mondjuk ebben a múlt évben az emlékék során a város közgyűlése egyhangúan megszavazta, hogy a Nagyerdő egyik szép helyét II. János Pál térnek nevezzük. Az emlékék során megrendezett kerekasztal konferenciáknak azt a címet adtam, hogy elvigye a világ. Ezt ugye felismerjük, abból a mondatból van elvonva, amit Jézus mondott, tehát legyenek mindnyájan egy, hogy elvigye a világ, hogy te küldtél engem. Tehát miről van szó? A hitelességről. A mi keresztény tanúságtételünk csak akkor lesz hiteles, hogyha egységesen tudjuk ezt hirdetni. Még korábban Bölcskei Gusztáv, amikor még püspök volt, ezt nyilatkozta egyszer egy új emberbe megjelent interjúban. A mai világban az ökumenizmus hozzátartozik a keresztény bizonyságtétel hitelességéhez, mert a minket körülvető, túlnyomó rész szekularizált világ nem azt kérdezi, hogy mitől vagy te református, vagy mitől vagy te katolikus, hanem azt, mitől vagytok ti keresztények. Ha azt látják, hogy azok, akik egy Krisztust vallanak, de nem tudják elfogadni egymást a különbözőségük tiszteletben tartása mellett, akkor elveszítjük hitelességünket. A debreceni kerekasztal konferencián az új református püspök, dr. Fekete Károly őszintén megállapította, hogy szerinte az ökumenikus mozgalomban valami megtorpanást érezhető. Elégedettek lehetünk-e az eddigi eredményekkel? Talán a gyakorlat terén sok jó példát tudunk, ám a teológiai viták rendezése bizony gyorsabban is haladhatna. Várnunk kell tehát addig, amíg a teológiai vitákat elsimítják. Ma idézet következik, méghozzá a pápai ház prédikátorától, Cantalamessától. Azt mondja, hogy ma a világ egyes részein nagyon gyakoriak az üldözések, amelyek során nem tesznek különbséget katolikusok és protestánsok között, mert keresztények, tehát már egyek vagyunk. A keresztény üldözés is az egység útjára mutató idők jelen lehet. Érdemes ezen elgondolkodni, hozzátéve a migráció által előidézett vallási veszélyeztetettséget is, ami bizony alapjaiban kezdi ki a keresztény kultúrát, ugyanis az iszlámnak is megvan a maga missziós parancsa, amit ők teljesítenek, vagy igyekeznek teljesíteni. Kérdés, hogy is van ez a mi missziós parancsunkkal, mi hogy állunk. Én azt gondolom, hogy igen, a keresztény üldözés is az idők jele, és a szekularizáció is az idők jele. Különböző módon ébresztőket kapunk, és nem biztos, hogy jól meghalljuk ezeket az ébresztéseket. Látjuk, hogy például morálteológiai vagy egyházfegyelmi kérdésekben milyen szélsőséges liberális megoldások tűnnek föl Európában is, akár Angliában, vagy Hollandiában, Svédországban nem is beszélve.
ezek a jelenségek lehet, hogy sokakat eltávolítanak az egyháztól, de hosszú távon Krisztustól nem távolíthatják el őket, vagyis sokak éppen ennek hatására fordulnak valamiképpen a hitelesnek vélt keresztény egyházhoz. Tehát az üldözéshez, véltanúsághoz hasonlóan magvetéssé lényegülhet a keresztény üldözés, vagy a szekularizáció is. De hát azért nem azt kellene megvárni, hogy minket is leakasszanak. A harmadik tézisem megtérés nélkül nem megy. Az ökumenizmus második János Pál Debrecenben magnak és egyben gyümölcsnek nevezte, amely megérlelődéséért mindnyájan felelősek vagyunk, de ez a felelősség mindnyájunktól megtérést követel. Az említett debreceni püspöki kerekasztal konferencián Kocsis Fülöp görögkatolikus metropolita azt vallotta, amit egyébként mindnyájan sokszor érzünk, átéljük, és azt mondja, hogy mindig úgy van ezzel, hogy hát jó ez is, meg jó az a vallás, jó felekezet is, tehát azért a sajátunk mégis egy kicsit teljesen jobb. Ezt mindnyájan átéljük, mert hogy a sajátunkat azért mégis csak lényegesen jobban ismerjük, és a neveltetésünk érzelmi kötődéseket is kialakított a saját vallásunk kapcsolatosan. De még mindig úgy van, tehát egyrészt sok a tudatlanság is más felekezetekkel kapcsolatosan, még mindig, másrészt pedig úgy viszonyulunk a többiekhez, hogy inkább a hiányérzetünket fogalmazzuk meg, nem pedig az, hogy mit tanulhatunk a másiktól. A gyakorlat terén mégiscsak látjuk a nagy lépéseket, ma már hihetetlen az, hogy mondjuk 50-60 év ezelőtt bűnnek számított, hogy bemenjen az ember egy más felekezett templomába, vagy ott imádkozzon. És láttuk azt, hogy a karitatív munkában, meg a tudomány és a kultúra terén számos együttműködés alakul ki, de megtérés nélkül nem megy. A negyedik félmondatunk, nem mi fogjuk megoldani, de nem várhatjuk tétlenül. Az ökumenét nem íróasztalnál csinálják. Az egyház egységét nem lehet megtervezni és legyártani. Ezt egyébként Walter Kasper bíboros mondta. A kereszténység különböző formáival úgy vagyunk, mint az evangéliumokkal. Mindegyik bemutatja Jézust, de mindegyik, Máté, Márk, Lukács, János, a maga módján. Az ökumenikus munkának is ez a gondolkodásmód az alfája és omegája. 16. Benedek tett egy igen figyelemre méltó nyilatkozatot. Azt mondja, Jeruzsálemben akkor, amikor az ortodox és örmény pátriárkákkal találkozott, azt idézem, mivel leghőbb vágyunk, hogy elvigyünk Krisztust az emberekhez, hogy megismertessük a kiengesztelődésre szólító üzenetét, ezért szégyenként éljük meg megosztottságunkat. Nem mérleglés, hanem nagyon mély átelmélkedés és a hitben való élet vezet el a valódi egységre. A tezéi alapító Rozsé Sütz, amikor Kalkutai Teréz anyával találkozott, akkor ezt mondta, hiába való egyre csak azt kutatnunk, hogy a történelemben kinek volt igaza, kinek nem. Inkább azzal törődjünk, hogy miképpen segíthetünk egymáson, hogyan vehetnénk át egymástól a legjobbat, ugyanattól a szeretettől indítatva, amelyel Krisztus szeret minket. Ötödik félmondatom pedig úton az egység felé. Még egy debreceni gondolatot hozok ide. Ha majd mi, akik még megosztottak vagyunk, tudunk együtt imádkozni saját állandó és teljes megtérésünkért, és nem hívő testvéreink megtéréséért is, akkor a mennyei Atya nem tagadja meg, hogy nekünk ajándékozza a Szent Lelket, a megbocsátást és a kegyelmet. A debreceni beszédét annak idején 91-ben azzal fejezte be,
Az idők jelein át az Úr lelke arra buzdít, folytassuk utunkat a cél, az egység felé. Kötelességünk, hogy meghalljuk Szent Pál felszólítását, és éljünk méltóan ahhoz a hivatáshoz, amelyet kaptunk. Törekedjetek rá, hogy a béke kötelékével fönntartsátok a lelki egységet. Tegye Isten teljessé azt a jót, amit bennünk elkezdett, fejezte be, az a debreceni nagy templomban a beszédét. Én pedig összefoglalásként ezeket a félmondatokat egybeolvasom. A Szentlélek munkálkodik bennünk és általunk, hogy az egység ügye iránt elköteleződjünk, és így hiteles Krisztus követők legyünk. Nem mi, hanem ő. A Szentlélek fogja helyreállítani a szeretet közösséget a keresztények között, de nem várhatjuk ezt tétlenül. Megtérés nélkül nem megy, úton vagyunk az egység felé, a Szent Háromságban egy Isten felé. Szárnyam gondolataimat éppen a Szentélavatás küszöbén álló Teréz anya imádságával. Oly sok egyház van körülöttünk, de Te, Uram, tudod, hogy csak egyetlen egyház létezik. Árasz ránk szeretetedet és irgalmadat, mert csak így tud majd egy napon a világ valamennyi egyháza egyé válni.